Szia! Azt szeretném neked mondani, hogy nagyon-nagyon köszönöm, hogy itt vagy, és szeretettel köszöntelek az én kis terjembe. Röviden szeretném felvázolni, hogy mit is várhatsz tőlem, vagy ezektől a videóktól, vagy bármilyen platformon, ahol velem találkozhatsz. Azt a kis mottót adtam meg, hogy kulináris utazások az életben és a konyhában. Hogy ez miről is szól? Tulajdonképpen én a konyhai alkotást, mert én ezt alkotásként élem meg, ez nem csak egy gyorsan elvégzett feladat, hanem az, hogy igenis gyere, és én magam is kicsit átszellemülök, vagy szívesen, vagy szeretettel készítem ezeket az ételeket, vagy italokat. És a lényeg az, hogy gyógyulásról és gyógyításról szóljon, mert bármilyen recepteket lehet ma már találni, de amikor csinálunk egy finom receptet, és tudjuk, hogy ennek mi a gyógyító hatása, milyen módon tudunk tőle jobban lenni, vagy mik azok, amiktől nem leszünk rosszabbul, mert gluténmentes, mert kukoricamentes, mert szójamentes, mert mindenmentes, szerintem ez így megnyitja a szabadságot az emberbe, hogy igenis lehet finomat, esetenként tényleg szépen megdekorálva, megdíszítve finomakat alkotni. Szerintem ez nagyon fontos. Úgyhogy én ezen vagyok rajta, legyen az étel, vagy legyen az ital, mindegyiket készítek. Illetve ami még a konyhába készül, ezek a szépítkezős földanyácskának a kis titkos kincsei, és ezeknél is törekszem arra, hogy egyszerű legyen, minden receptnél tulajdonképpen törekszem arra, hogy gyorsan elkészíthető legyen, egyszerű, kevés alapanyagból, és mivel ezeket otthon házilag készítjük el, ne kelljen hozzá se sok idő, se bonyolult ne legyen. Úgyhogy ez a célom, hogy neked már jobb legyen, mint ahogy az én tudásom és tapasztalatom által neked már könnyebb legyen, és jobb legyen ez az út, amiben esetleg te pont most léptél bele. 2002-től és 2004-től kezdtem el különböző területeket kutatni, és az én saját tudatos fejlődésemet elkezdtem, különböző tanfolyamokat, és nyilván kúrák sorozata, hiszen a testem jelezte nekem, és hogy ez így nem volt jó az eddigi, úgyhogy nyilván voltak testi tüneteim, és akkor ennek nyomán elkezdtem én is felgöngyölíteni a dolgokat, aminek ma egy olyan hozadéka van, hogy egy nagyon jó rálátásom van arra, hogy különböző karakterek vagyunk például, hogy kinek jó, hogyha nehezebb ételt teszik, kinek jobb az, hogyha egy kicsit könnyebb ételt teszik, de viszont többször, vagy kinek gyorsabb a tempója, kinek lassabb a tempója, ezeket mind egyénileg meg lehet nézni. Nyilván ehhez egy egyéni elemzés szükséges, és egy egyéni tanácsadás, viszont általánosságokban is tudunk az ételek gyógyhatásáról beszélni, és ha tudom, akkor elmondom, hogy különböző típusoknak ez hogy hat, de az biztos, hogy az étel egészségessége szempontjából azt mindig adok tippeket és tanácsokat. Úgyhogy az ételes receptekre, meg az italós receptekre is ez vonatkozik, és hát nyilván a szépülős receptek azok meg, legyél hölgy vagy úr, egy idő után mindenki rájön arra, hogy egy kicsit szépítkezni kell. És én azt gondolom, hogy ha az embernek a keze alatt van, kezek között van, könnyen elérhetően egy egyszerű, vagy a hűtőből elő lehet venni egy ilyen sprayt, és befújni vele az arcot reggel este, én azt gondolom, hogy ennyi picit megtehetünk azért, hogy az arcunk szebb legyen, és jobban érezze magát a bőrünk is. Úgyhogy van még egy típusú egyelőre, egy típusú videó csoport, ahol ilyen életmorzsákról beszélek, ami azt jelenti, hogy a kulináris utazások az életben részről gondolok, és ezekből általában a tapasztalataimat, a tudásomat, ami összegyűlt, élményeimet, felfedezéseimet, vagy újításaimat osztom meg, és mindegyik videóra igaz, hogy ha mennyire lehet, igyekszem szórakoztatóra csinálni, tehát például, hogyha bakizom, vagy elrontok valamit,
akkor abból nem vágom ki, hanem valahogy vicces formában is bevállalom, hiszen így tudok hiteles lenni, mert hibázom, és aki nem hibázik, az a legnagyobb hiba, hiszen akkor nem csinál semmit. És én nagyon remélem, hogy te is benne vagy egy akármilyen tanulási folyamatban, mert ez az élet, akkor az agyunk is fejlődik, és az egész lelkünk. Szóval gyakorlatilag én bevállalom azt, hogyha néha vétek, persze nem szakmai hibát, mert abban maximalista vagyok, de hogyha valamit rosszul mondok, például, hogy milyen sós a só, vagy ilyen vicces dolgokat szoktam így videókba elrontani, azokat így bevállalom, és csinálok belőle egy szórakoztató kis filmkockát. Tényleg arra buzdítalak, hogyha bármilyen ilyen témában kérdésed van, akkor írjál, mert minden kérdésre válaszolok, még a tiédre is, biztos. Úgyhogy írjál, kérdés nem marad válasz nélkül. Ráadásul örülök neki, mert akkor tudom, hogy tényleg visszajelzést kapok arról, hogy hasznos tartalmakat hozok létre, és értékes az, amit csinálok. Persze nyilván én tudom azt, hogy értékes, de az, amikor valaki számára, más számára, a te számodra értékes, akkor az külön bearanyozza a napomat. Nagyjából ezek, amikkel így gondoltam, hogy felkeltem az érdeklődésedet, hogyha tetszenek ezek a videók, vagy már láttál, vagy nézzél meg egy párat, ha úgy gondolod, és hogyha tetszenek, akkor iratkozzál föl, és azt a szürke kicsi csengőt nyomd meg, kérlek, mert akkor rögtön fogsz kapni értesítést, hogy felrakok videót, amit hetente egyszer vagy kétszer. Ne felejts el feliratkozni! Itt, nyomd meg, azt hiszem itt, a feliratkozó gombot, és a kicsi szürke pici csengőt, mert akkor biztos, hogy fogsz kapni értesítést arról, hogy van új videó. Úgyhogy csodás napot kívánok, ölellek, és Kriszti voltam, az életfűszeres. Szia!